Sziasztok srácok, én Zsombi, ez pedig a bugyócskázós videónak a második része, szóval kezdjük egy kis videót, bocsánat. És képzeljétek, ki látta a part 1-et, tudhatja, hogy nagyon izgalmas dolgok történtek az előző részben, ami kb. Fél másodperccel ezelőtt fejeztem be. De igen, annyi történt, hogy megnyertem, igen, bugyócska fogócskát nyertem. Ez nálam olyan dolog, ami, hogyha így bekövetkezik, az olyan, mint Warcraftnál, ez nem egy Warcraft szponzor, nem értsétek félre, de ez olyan, mint amikor Warcraft nyer a Build Battle-ben. Egyébként. Na, ide lerakom a ringámat, srácok. Ó, na, Istenem, már egy pillanat. Srácok. Na, itt is vagyok. Jó, mondjuk ezt szeretem, majdnem elkapom a zsújkát. Na, nem is láttál amúgy? Mi? Igen, nem is láttál. De téged akartalak először elkapni, de inkább hagytam, hogy mennyire nem. Hány óra van? Hány óra? Egy pillanat, srácok. 17-13. Oké. 17. Aha. Almászhatok? Nem megért lesz az. Na, igen, na, akkor ki kaptál el elsőnek, Kokó? Grétit? Na, akkor Gréti, te fogsz majd számolni. Hát nem, mert nekem rollerom van is, rohadt lassú vagyok. Mondtad, hogy játszasz. Hát gondoltam sima fogócskába. Jó, tudjátok mi? Grétinek azért 5 méteres távolság. Tessék, könnyítek neked. Hát nem. Akkor bugyócska fogócska gyalog. Mit szóltok? roller, az már... Bugyócska fogócska gyalog. Mit szóltok hozzá? Jó, oké, akkor. Futás, nem csak gyalog. Csak gyalog? Oké. Tehát az hogy? Igen, tehát ide. És csak itt a tónál lehet bújni. És csak a tónál lehet bújni, sehol máshol. A fogónak van csak rollerja. És elektromos. Nem! Biztosan van. Jó. Meddig? De akkor legyen neked rollered, akkor 40-ig kell elszámolnod. Dehogy. Mi gyalog vagyunk, te rollerrel valamiért. Én mondtam, hogy Inkább akkor jó lesz 20. 20. De nem most Érzek kezdett. segítő! Nem. Srácok, mint valami szólt, és Na. a mai videóban itt lesz már Krisztián, és Zsombi. Hello? A Gréti sajnos nem mutathatom. Igen. Na. 25-ig számolja. Nem, 30-ig, jó? 30. 1, 2, Mehetünk! 3. Gyertek, srácok! Lehetünk itt a helyem. Gyertek! Gyertek, srácok! Nagyon jó búvóhelyem. Gyertek, srácok! Növelem az állóképességemet. És a Gréti az rollerrel jön, ugyebár. Azt hiszem. Na, itt vagyunk. Megállóban. És ide leülök. Na, nyomjuk autóbuszra. Milyen szépek a fényviszonyok, nem? Elindult! Húzzál, ne hozzám az szívemet egy. Ott van! Fogócska és hegyben! Gyertek, srácok! Srácok! El kellett volna beszélnem futás közben. Bár az is igaz, hogy azért egy kicsikét többet kéne fussak. Itt nem mondjak. Ezért sokkal többet. Ott találkozunk, jó? Bum, srácok! Még nem vagyok ott, de olyan ötletem támadt. Na, mindjárt mesélem. Na, olyan ötletem támadt. De fogtok kakálni. Szóval
Az lenne az ötletem, az elmondani nézőidnek hallgassanak meg ilyen ötletemet. Szóval az ötletem támad, hogy mit szóltok ahhoz, hogyha mindenki gyorsan hazavinné a brigáját, és Mamámnál vagyok. mondjuk, ja, jó, mindegy. Szóval, hogy mondjuk... Nem zavar, hogy én a Dunánál lakok? Amúgy, ja. Onnan mire felgyalogol. Jó, mondjuk, bocsánat, ez mondjuk hülyesség Én volt. se lakok valami között. Hát ő se. Jó, bocsánat, ez egy hülye ötlet volt, ebbe ismerem. Sajnálom. Szóval, akkor az ötletem, hogy mondjuk, hogy az Aránnak van rollere, neked van rollered, nekünk is van rollerem, és mondjuk mi rollerrel menekülünk, és akkor te pedig, mondjuk a Kokó, ez pedig te bringával jössz utánunk, mit Miért szóltok? Kokó? Régen kiki volt. Nekem megengedte, hogy Kokónak szólítsam. Az Alánnak is vagyok. És akkor... És a végének még azt se engedtelek, hogy ki kell. Hallod? Anyám azt mondja, elsőben hallod, megígérted, hogy adsz nekem gumicukrot, ha hozok neked uborkát. Az meg hozom egy kilóvattot. Ez meg egy zárt. Na, mit szóltok? Teljesítmény, de mindig. Mit szóltok? Én gyorsan visszaviszem a bringámat, hozom a rolleremet, és akkor Kokó az bringával kerget minket, mi pedig bicikli, mi pedig rollerre vagy. Mit szóltok? Mert nektek ketten, ugye van... Az alán az egy kilométerre le fog tőlünk. Hát mindegy, de hogy... Nem fogok azon menni a rollerre. Nem baj, neked akkor ilyen segítséged van. Ez nem ér. De nem mehetsz 25. Igen, csak D-módban mehetsz. Gyaloggal. Akkor is gyorsabban megyek, akkor is gyorsabban felgyorsulok. Hát igen, tehát mit szóltok hozzá? Mindenki rollerrel, Kiki, és ott Kokó, Kihozom a kvótot, azt azzal jövök be. Karat persze. Igaz, benzines, az többen megy, mint 25. Na, mit szóltok az ötletemhez? Ahogy nincs kodom vissza. Ha? De úgy van Várjuk, rollere. srácok. Nos, srácok, úristen, na. Akkor én nem Kiki, állj meg! Most. Na, Akkor srácok. Kiki, te innentől számolsz. No? Nekünk pedig 40 másodpercünk nem. Na, srácok, most megyünk. Ide berakolok titeket a zsebembe. Jó? Remélhetőleg így hallani fogtok. Engem biztos, hogy nem fogtok hallani. Hát igen. Köszönöm az Alánnal. Fesztsd a szemed, így számolsz. Nem most! Nem most! Azt amikor azt mondjuk, hogy megy! Igen, na. Szerintem akkor mehet. 30-ig! Mehet. Nem, 40-ig, jó? 40! 40! Hogy egyenesek vagyunk.
mondj egy dolgot! De, hallod? Biciklivel vagy 10 másodperc alatt megfogsz minket! És komolyan nem tudsz, a kiszakadt nadrágod miatt egy kört játszani? Mi van veled? Na mindegy, jó, megtartod, vagy tudok, jó mindegy, jó, szia, mentünk ki. Az a baj, kiszakadt a nadrágja. Mi volt? Kiszakadt a nadrágja, de végig játszani, gyors. Na akkor srácok, arra gondoltam, hogy felmászhatnánk a fára. Én nem tudok felmászni. Fel tudok. Hát én is talán, na melyikre? Erre. Hát ott biztos. Oké. Nem fognak minket a szülők. Van madáratok, de ide? Akkor van még egy bakot tart nekem. Hát, azt még lesz neked. Nem fognak történni. Gyere! Tartod egy bakot. Várj, segítek. Gyere. Ide kell. Itt emlékszel. Mi a jó? Bassz meg! Szarán, amit ott megy a Kiki! Érted? Jó. Én azon csodálkoztam, hogy nem megy. Na, gyere! Hívtatok! Tanultuk én először? Sátok. Rott ide. Várjál, oda madarat ráhozna oda. Ide. Zámtad csak neked maga. Zsombi, igen. Én miért is csipni vagyok? Nézd, ott sokkal tudok. Igen, ez igaz. Nem is úgy felvászik. Nem csak elég, hogyha valamelyik. Mit csináljak, mondjad? Úgy pont jókor állítottam meg a felvét, hogy így Ó, srácok, egy pillanat és jövök. Na, srácok, lehet, hogy láthattátok a kis ikont, hogy megy a képernyőfelvétel, ezt nem tudom, hogyan történt. Itt már kb. 10 percet szerencsétlenkedünk azzal. Jó, itt van, tessék. Na, közben a Kokó csalt. Mert felhívta az Zaránt az Andis, és az Andis mellett ott állt a Kokó. hívott fel. Vagy itt több Andis hangja volt. Wow. Már gondolom odaadta neki a telefon. Nem adtam oda, én tartottam. Nem úgy én ezért. De úgy szerinted volt, ki merre így egyensúlyozva oda menni? Krisztián csaltál, akkor újra számolsz. Bizony. Hát de bazzeg, ilyen gatyával bazzeg, mindenki rajta engem Hát néz. akkor mi nem csaltál? Bizony. Az meg rohadt piros csíkok vannak rajtam a hülye fától. Igen, meg igen. És Nem tudtok fára mászni, hol? ja, most már én is tudok, eddig nem tudtam. Elnézést, nem ér fel 2 méterre a lábam, hogy fel tudjak kopaszkodni normálisan. Meg... Tartsak neked bakot? Jaj, nem, köszönöm. Nincs szükség. Mindenkinek a rollerje jó lesz baknak. Hát a kettő válik a kormány. Nem már kiki, a szülinapomra kaptam. És eléggé te javítottad, mi? Na jó, várjatok, srácok. Megpróbálom. Addig a terep, na, próbálj meg, hogy én. Na, szerintem ott Várjatok. Tehát ugye, így van ez. És srácok, ezt a részeket ne szenvedjétek végig. Na srácok, Zarán mindjárt haza kell menni. Zarán mit szólna ahhoz? Krisztiánnak is. Zarán mit szólna ahhoz, hogy te még mondjuk meggyőzöd az anyukádat, hogy még maradhatsz Nem el? akar este tanulni. Mi nem csináltad meg a házi? De megcsináltam a házi, csak mindig tanulni kell erre a hülye 5-dikre. Hát a negyedik is szart. Na, az 5. az melyik szarad? Még szerencsét nem tudok. Hát majd leszel. Meg a fasz. Ne káromkodj a videóban. Na, akkor még egy ilyen kör, mit szóltok?
Azzal mehetek most a te elektromos rollerre? De most megvan, minden fára ért, de felnyúlni, felmászni nem ér, csak így felugrani. Ja, és akkor itt van a lába az embernek, hopp. Hát nem felmászni. Én a valakinek ott van, hogy én csak Na, srácok, menjünk. Na, de most csak 20-ig szám. Szerintem tovább. Én almázok ki lábbal. Na gyertek! Én almázok ki lábbal. Nem gratulálok. én. Várja ki! Bújjon, várja. Várjatok meg, srácok! Ferrari. És akkor kilábazzuk. Kéne lakatolni. Na, srácok. Jó, hogyha lemered. Na, hello! Épp almázunk, és majd én fogok lábalmázni. Milyen lábalmázni? Ha alma, piros alma, bum! Csak nem kézzel, hanem lábbal. Kell számolni. Hát de az ugyanaz, mint hogy kézzel csinálnánk, srácok, nem? Na. Alma, piros, alma, bum. Alma, piros, alma, bum. De mi? Hát mert nagyon De én is meg inkább. Alma, piros, alma, bum. Alma, piros, alma, bum. Nekem van meg. Nem. Az nekem volt. Akkor bocsánat. Bocsánat, ízik. Alma, piros, alma, bum. Ez a zombi lesz. Alma, piros, alma, bum. Alma, piros, alma, bum. Köszönöm. Na, srácok. Várj, nekem a fán kell számolnom, amúgy nem. De hogy menjek én az rollerra? Nem. Még a végén összetöröd. De ez csak óvintézkedés, hogy nehogy összetörd magad, tudod. Nem tudod, milyen érzékeny. Eldőször az kitöri a nyakat. Ja. Na, és számolj el 30-ig, jó? Nem jó. 30-ig, jó? Na, várjatok, srácok, majd jelentkezek. Ó, na, ilyenkor nem tudja. Na jó van, akkor majd jelentkezek, jó? Cső. Srácok, sziasztok! Itt kb. 3 percet ugrunk az időben. És úgy ugrottunk az időben. És a Gréti kerget minket. És ide feljöttünk. Egy kis járdaszerűségre. És várjuk a Grétit, jó? Majd update-ellek titeket később. Sziasztok! Egyébként, srácok, hazament már mindenki, szóval én is kiköszönök, én Zsumi voltam. Tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot erre a részre, az előző részre, iratkozzatok fel, és osztatok meg a videót, ha meg írjátok a kommentben a kérdéseket, amiket feltettem nektek. Na, sziasztok!